Sziasztok! Április 19-én, vagyis a mai nap kijött a Speedrunners, az Early Access státuszból, aminek az örömére csináltam nektek egy kis Tehát csináltam nektek egy kis válogatást. A roller coaster. Menjünk a roller coasteren. A roller coaster. A roller. Most elpicsáldok rajta, érzem. Eredj már. Egy már. Még pizsamádba álmodtad, édeskény. A Popeyesbe. Húsz még tud, azt az mi, hogy fekvés közben tudod nekem szarni a ládákat. De csak egyet kaptam, bassza meg. Hát nagyon jó, úgy nézek, mint egy cigány. Mint egy cigány gyerek lekosztka pusznival. Úgy nézek ki, mint egy banán. Oh Érted? Shit. Bazd. Yes. Már a kurva lát! Bazd meg! Ne! Mi van? Bazd meg! Te is kapsz egy. Mert te ilyenkor azt hiszed, hogy te nyersz. Pedig valójában én nyerek. Most is? Merre kell? Így van. Most is csak azt hiszed, hogy te nyersz, de valójában itt az a játéknak a célja, hogy minél hátrébb legyen, mikor a másik előről kér a képből. Na. Szevasz. Hol a rakétám? Már az elment a picsába. La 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 la. Megint a kurva! Szar, az unikornissal kell mennem. Minden másra bénázok. A rózsaszín ereje. Biztos? The power of motherfucking pink. Még megjegyezném, hogy volt egy játékos, aki Jolit annyira félegesítette, hogy hirtelen kilépett a játékból. És ezt most neki küldjük.